A gazdasági, társadalmi, valamint a kulturális átalakulások egyik legmeghatározóbb jelensége a női és férfi ideálok változása volt. Szinte valamennyi korszakot könnyedén meg lehet ismerni az időszak jellegzetes szépségideájairól. Ám mi van, ha azt mondom, hogy ez nem csak a közelmúltra vonatkozik, hanem gyönyörűen behatárolható az emberiség történelmének valamennyi korszaka, mégpedig úgy, hogy az emberek milyen tulajdonságok alapján határozzák meg azt, ha egy nő számukra a megtestesült szépség. Ebben a videóban a történelem női szépségideájait fogom nektek bemutatni. Tartsatok velem! A Vénuszok. Az őskor egyik legszámottevőbb jelensége, ami igazolja, hogy az akkori embercsoportok, közösségek mégis milyennek látták az ideális nőt, az a Vénusz szobrok elterjedtsége és gyakorisága, ami fennmaradt a prehisztorikus korszakból. A szobrok megnevezése egy Ausztriában talált lelettől ered, amit a kutatók a talált szobrocska helye után Willendorfi Vénusznak neveztek el, ami Sandro Botticelli Vénusz születése című festményéről kapta a nevét. A szobor több mint 20 000 éves, és a készítője a tudomány jelenlegi álláspontja szerint egy általa idealizált nő alakot jelenített meg vele. Telt idomokkal, széles csípővel, gömbölyű hassal, nagy keblekkel és szeméremajkakkal van ábrázolva. Kicsi karjai pedig a keblek fölött fonódnak össze. A történettudomány abban egyetért, hogy ennek az idealizált, némiképp túlzó nőábrázolása a szobornak valamilyen szinten a várandóságra, a termékenységre utal. Ehhez hasonló szobrocskákat Európa szerte találtak régészek, és mindegyik hasonló idomokkal lett megáldva. Vagyis elmondható, hogy ez a fajta szépségideál, ami megjelent a szobrokon, egy általános vélekedés lehetett az őskorban azzal kapcsolatosan, hogy milyen is a szép nő. Vagyis a nő olyan, aki adottságait tekintve a lehető legjobb külső jegyekkel rendelkezik ahhoz, hogy gond nélkül fel tudja nevelni utódait. A hedonisták. Az ókori Görögországban elsődleges cél a férfiak számára az élvezetek hajszolása volt szinte valamennyi városállamban. Míg egy férfi esetében ez egy teljesen elfogadott magatartási forma volt, addig egy nő esetében megkövetelték, hogy az a férfi, akihez hozzáköti az életét, ahhoz mindvégig hűséges legyen, még akkor is, ha a férje nem így tesz. A hűtlenséget a nők esetében ezért sokkal szigorúbban büntették. A legtöbb városállamban a nőkre hárult a logisztikai munka, az otthoni gazdaság felügyelete és vezetése, így nem igazán foglalkoztak külsőségekkel. Az ókori görög nőkre férfias vonások voltak jellemzőek, a bőrük világos volt, és a karakteres, határozott arcélekért voltak oda a férfiak. Spártában külön foglalkoztak azzal, hogy a nők edzettek legyenek, ugyanis ott az rögzült be a férfiaknál, ha egy nő megerősödve erős utódot is tud a világra hozni. Az ókori görög nők viszont komoly vetélytársakra találtak a férjeik, férfi szeretőik, valamint gyerekszeretőik személyében. A tehetősebb férfiak ugyanis legtöbbször hátrányosabb helyzetű fiatal fiúkat környékeztek meg élvezeteik kiteljesítéséért. A nőkben is tehát a férfiasság mintajegyeit keresték. Ezért aztán azok a hölgyek érezhették magukat kifejezetten szerencsésnek, ha a férfias, erősebb vonású arc mellé telt alkat is párosul, ami a zömökebb férfi alkathoz hasonlított. A törékenyek. Az ókori kínai társadalomban a nők szerepe csekély volt. Elsősorban a család életében kaptak kiemelkedően fontos szerepet, ábrázolásaik során jellemzően vékony, törékeny alkatú hölgyekként ábrázolták őket. Az ókori kínai női szépségideál arcának vonalai finomak, lágyak voltak, és fehérebbnek mutatták őket olykor a férfiakhoz képest. A sivatagiak. Hetedik Kleopátra korából ismerjük, hogy az ókori egyiptomiak milyen női szépségideált alkottak maguknak. A női szépség náluk azt jelentette, hogy ha egy nő teste feszes, hosszú combokkal rendelkezik és keskeny a válla, az arca pedig lehetőleg teljesen szimmetrikus. Ezt úgy tudták a legjobban kihangsúlyozni, hogy a nő arcát jellegzetes mintákkal megfestették, különösen a szem környékén.
Gyakorlatilag sminkeltek, ha úgy tetszik. A teltek. A reneszánsz korában, a 12.-13. században főleg Itáliában volt elterjedt gondolat, miszerint egy nő minél teltebb volt, férfitársa őt annál jobban meg akarta hódítani. Az elterjedt szépségideál jellemzése mellé hozzátartozott a hosszú, göndör, szőke haj is, ami elengedhetetlen volt az ellenállhatatlan megjelenés mellé. Ez a fajta rajongás nem csupán a festőművészetben vagy a szobrászatban jelent meg, volt, hogy költők is egyenesen hatalmas ódákat zengtek a hölgyek nagyobb bacska idomairól. Az különösen örömteli volt, ha egy nőnek magas volt a homloka. A dongópopó. A viktoriánus Angliában, főleg a 19. század második felében még mindig a telt alkotú hölgyek számítottak igazán szépségideálnak, annyi változtatással, hogy az öltözködésük alapvető kelléke volt a fűző használata, aminek a segítségével pontosabban a derekuk összeszorításával vékonyabbnak akartak látszani. Így azt a hamis látszatot keltették sokáig, hogy keskeny a derekuk és ehhez egy nagyobb fenék társul, amit elrejt a szoknya. Ezt a viseletet váltja fel később a derékhangsúlyos ruha, ami nagyobb mozgási szabadságot ad a viselőjének, és ezáltal egy sokkal elfogadottabb trend lett a nők körében a teltalak, ahhoz megfelelő, derékhoz igazodó, réteges, esetleg bővebb ruhák viselésével. A dívák. Az 1920-as évekre nagyot változott a világ. Mindenki pompában fürödve igyekezte megmutatni a legmutatósabb és a legszebbik oldalát. Estélyek, bálok, karneválok, fesztiválok alkalmával az emberek az öltözködésükkel és a megjelenésükkel még egymást is túl akarták szárnyalni. Valóságos versengés lett abból, hogy ki mennyire jó külsővel rendelkezik. A nők esetében innentől a rövid göndörhaj lett a divat, a törékeny alkatú kismelű nő volt a korszak ikonja. Egyszerű, könnyű eleganciát sugárzó ruhát viseltek. Az 1930-as évektől a mozik elterjedésével a nők a filmekben látott színésznők öltözködését igyekezték átvenni, ezzel megnyílt egy új lehetőség a divat és a női szépségideál formálását illetően. A szimbólumok. Az 1950-es, 1960-as évekre a hollywoodi filmgyártás határozta meg leginkább nemzetközi szinten is, hogy mégis ki az igazán csinos nő. Ezt a kérdést nagyon gyakran egy hölgynek a megjelenésére szűkítették le. A korszak híres színésznőjére, Marilyn Monroe-ra, aki után alapelvárás lett ebben a röpke néhány évben, hogy egy nő lehetőleg homokúra alakú testtel rendelkezzen kerek idomokkal, de ugyanakkor maradjon vékony, világos szőke haja legyen, és vörös rúst tegyen a szájára. Az volt akkoriban igazán szépségideál, aki mellette legalább annyira pimasz és merész személyiség volt. Pont mint azok a szerepek ezekben a bizonyos filmekben, amiket Marilyn Monroe-nak kellett megformálnia. A kislányok. Az 1960-as évek végétől, de főleg az 1970-es években volt nagyon népszerű az angol manöken és színész Twiggy, aki a megjelenésével hatalmas port kavart a modellvilágban is, ezzel utat tört az új női szépségideálnak. A vékony, törékeny alkat lett a divat, ami olykor kislányos, ártatlan tekintettel, vagy érzelemmentes szemkontaktust kerülő figyelemmel párosult. Ebben a megjelenésben olyan elérhetetlenség és rejtélyesség volt, hogy a férfiak egyszerűen megbolondultak az ilyen külsővel megáldott hölgyekért. A vadak. Az 1980-as éveket már azok a nők uralták, akik a mai napig a divatvilág legjavát leuralják. A nők számára innentől válik napi szintűvé általánosan a divat figyelemmel kísérése és követése. Az 1980-as évek női szépségideája a sportos külsővel rendelkező, magas nő volt, aki nem csak feszes bőrrel, vékony, sportos alkattal, izmokkal rendelkezik, de mellette az alakja is formás. A lázadók.
Az 1990-es évekre a divat a hétköznapokban kezdett megint háttérbe szorulni. A nők körében általánossá vált a farmernadrág viselése, az élvezetek halmozása került megint a középpontba, és háttérbe húzódott az egészséges életmód. Egyre több női ikonon láthatóvá váltak már a tetoválások, és az számított a kor szépségideájának, aki a farmernadrág mellé fehér pólót vett fel, valamint otthonosan mozgott a zene világában. Napjaink szépségideáját már nehéz viszont behatárolni. Ahány nyelv, annyi ember és legalább annyiféle ízlés és igény. Minden női ideálnak van létjogosultsága, és nem igazán lehet kiemelni egyet sem, ami esetleg leuralná a többit. Helye van egymás mellett a törékeny, vékony, sportos, valamint a telt hölgyeknek, ugyanakkor komoly társadalmi nyomással kell szembenézniük napi szinten, amikor is a média túlsúlyban azt hangoztatja, egy nőnek minél nagyobb melle meg feneke legyen, az arca jó, ha szép, de még jobb, ha az állandóan sminkeli, de mellette próbáljon meg természetes is maradni. Az öltözködése legyen egyedi, de mellette még mutassa is az idomait, és persze ne öregedjen. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozz fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon, Facebookon, Instagramon, TikTokon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatornatagsági feliratén keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!